A 103. Zsoltár, Dávidé. Áldjad én lelkem az Urat, és minden, ami bennem van az ő szent nevét. Áldjad én lelkem az Urat, és el ne felejtsed semmi adományát. Ki megkönyörül minden gonoszságodon, ki meggyógyítja minden betegségedet, ki megszabadítja a pusztulástól életedet, ki irgalmassággal és könyörületességgel koronáz meg téged, aki betölti javakkal életedet, és mint a sasé megújul ifjúságod. Igazságosságot cselekszik az Úr, és ítéletet tesz minden jogtalanságot szenvedőnek. Megmutatta az ő utait Mózesnek, Izrael fiainak az ő akaratát. Könyörülő az Úr és irgalmas szívű, hosszantűrő és nagy irgalmú. Nem fenyeget örökké, nem is haragszik örökké. Nem a mi bűneink szerint cselekedett velünk, és nem gonoszságaink szerint fizetett meg nekünk. Mert amilyen magasan van az ég a föld fölött, úgy múlja fölül az ő irgalmassága az őt félőket. Amilyen távol van napkelet, napnyugattól, olyan messze vetette tőlünk gonoszságainkat. Amint könyörül az atya a fiakon, úgy könyörült meg az Úr az őt félőkön. Mert ő ismeri, hogy mik vagyunk, és megemlékezik róla, hogy por vagyunk. Az ember napjai, mint a fű, kivirul, mint a mezővirága. Ráfúj a szél, és nem létezik, és nem ismeri meg többé a tulajdon helye sem. Az Úr irgalmassága pedig öröktől fogva, és mindörökké az őt félőkön. És az ő igazságossága fiaik fiain, azokon, akik megtartják az ő szövetségét, és megemlékeznek parancsairól, hogy megtegyék. Az Úr a mennyben állította föl trónusát, és az ő királysága mindeneken uralkodik. Áldjátok az Urat minden angyalai, hatalmas erejűek, akik megteszitek az ő szavát, amint meghalljátok beszédei hangját. Áldjátok az Urat minden erői, az ő szolgái, akik megteszitek az ő akaratát. Áldjátok az Urat minden művei, uralmának minden helyén. Áldjad én lelkem az Urat! A 104. Zsoltár. Áldjad én lelkem az Urat, Uram Istenem, nagyon fölmagasztaltattál. Fönséget és ékességet öltöttél magadra, fényesség a te köntösöd. Kifeszítvén az eget, mint a sátrat, aki vizeken épített hajlékaidat, ki a felhőket szekereddé teszed, ki jársz a szelek szárnyain. Ki angyalaiddá teszed a szeleket, és szolgáiddá az égető tüzet. Ki megalapoztad a földet a maga szilárdságában, nem hajlik meg örökkön örökké. A mélység, mint ruházat borította azt, a hegyek fölött álltak a vizek. Beintésedre elfutottak, mennydörgésed szavától megrettentek. Fölmennek a hegyekbe, és alászállnak a völgyekbe, a helyre, melyet meghatároztál nekik. Határt szabtál, melyet nem fognak áthágni, és nem térnek vissza elborítani a földet. Ki forrásokat küldesz a patakokba, és a hegyek között futnak tova. Megitatják mind a mezei vadakat, a vadszamarak oltják szomjukat. Fölöttük laknak az égi madarak, az ágak közül hallatják hangjukat. Megöntözöd a hegyeket hajlékaidból, műveid gyümölcséből lakatod jól a földet. Füvet sarjasztak az a barmoknak, és füvet az emberek szolgálatára, előhozva kenyeret a földből, és bort, ami megörvendezteti az ember szívét. Megvidámítván arcát olajjal, a kenyér pedig megerősíti az ember szívét.
Jól laknak a mező fái, és Libanon cédrusai, melyeket az Úr ültetett. Ott raknak fészket a verebek, csúcsaikon a gém háza. A magas hegyek a zergéknek, a sziklák, a borznak adnak menedéket. Megalkotta a holdat az idők jelzésére, a nap ismeri lenyugvását. Letetted a sötétséget, és éjszaka lett, és abban indulnak meg mind az erdei vadak. Az ordító oroszlán kölykök, hogy zsákmányoljanak, és eledelt kérnek Istentől maguknak. Fölkél a nap, és összegyűlnek, és lehevernek fekvőhelyükön. Kijön az ember a munkájára és tevékenységére egészen estig. Mi sokfélék a te műveid, Uram! Mindeneket bölcsességben alkottál, betelt a föld a teremtéseddel. Íme a nagy és tágas és széles tenger, benne a csúszómászók, melyeknek nincsen száma, kicsi élőlények nagyokkal együtt. Rajta járnak a hajók, a leviátán, melyet játszadozván formáltál. Mindenek tőled várják, hogy eledelt adj nekik alkalmas időben. Amikor adod nekik, összegyűjtik, amikor föltárod a kezeidet, betelnek jókkal. Amikor azonban elfordítod arcodat, megháborodnak. Elveszed a lelküket, és elfogynak, és visszatérnek a porukba. Kibocsátod a lelkedet, és megteremtetnek, és megújítod a föld színét. Legyen örökké való az Úr dicsősége, örvendezzék az Úr az ő műveiben. Ki rátekint a földre, és megreszketteti, ki megérinti a hegyeket, és azok füstölögnek. Énekelek az Úrnak az én életemben, zsoltározok az én Istenemnek, amíg csak vagyok. Legyen kedves előtte az én ékes szavam, én pedig gyönyörködöm az Úrban. Fogyjanak el a bűnösök a földről, és a gonoszok úgy, hogy ne legyenek többé. Áldjad én lelkem az Urat! A 105. Zsoltár. Alleluja! Hálát adjatok az Úrnak, és hívjátok segítségül az ő nevét. Hirdessétek a nemzetek között az ő műveit. Énekeljetek neki, és zsoltározzatok neki, elmélkedjetek minden csodatettéről. Mondjatok dicséretet az ő szent nevében, örvendezzen az Urat keresők szíve. Keressétek az Urat és az ő hatalmát, keressétek az ő arcát mindenkor. Emlékezzetek meg csodálatos dolgairól, melyeket cselekedett, csodajeleiről és szájának ítéleteiről. Ábrahámnak, az ő szolgájának ivadékai, Jákobnak, az ő választottjának fiai. Maga az Úr, ami Istenünk, az egész földön az ő ítéletei. Megemlékezett örökké az ő szövetségéről, az igéről, melyet parancsolt ezer nemzedékre, amelyet megkötött Ábrahámmal és Izsáknak tett esküjéről. És rendelte azt Jákobnak parancsolatul, Izraelnek örök szövetségül mondván, neked adom majd Kánaán földjét, kötéllel kimért örökségedet. Amikor még csekély számmal voltak, igen kevesen, és vándorok azon a földön, és vonultak nemzetből nemzetbe, egyik országból a másik néphez, nem engedte, hogy ember ártson nekik, és megdorgálta miattuk a királyokat, ne érintsétek az én fölkentjeimet, és prófétáimnak rosszat ne tegyetek. És éhínséget hívott a földre, és a kenyér minden botját összetörte. Elküldött előttük egy férfit, rabszolgának adták el Józsefet. Megkötötték béklyóval a lábait, és a nyakát vasba tették, míg eljött az ő igéje, s az Úr beszéde tisztázta őt. Elküldött érte a király, és feloldotta őt,
a népek fejedelme, és elbocsátotta őt. Házának uraul rendelte, minden birtokának fejedelmévé, hogy oktassa fejedelmeit, mint őt magát, és a véneit okosságra tanítsa. És bement Izrael Egyiptomba, és Jákob vándor volt Kám földjén. És igen megsokasította az ő népét, és erősebbé tette ellenségeinél. Megfordította a szívüket, hogy gyűlöljék az ő népét, és álnokul cselekedjenek szolgái ellen. Elküldte Mózest, az ő szolgáját, Áront, akit kiválasztott. Beléjük helyezte jeleinek és csodajeleinek igéjét Kám földjén. Elküldte a sötétséget és besötétedett, és ellenálltak beszédeinek. Vérré változtatta vizeiket, és megölte halaikat. Békákat adott ki magából a földjük, királyuk palotájának belsejéig. Szólt, és jött a légy, és szunyogok minden határukon. Esőjük helyett jégverést adott, pusztító tüzet az ő földjükre. És elverte szőlőiket és fügefáikat, és letörte határuknak termőfáit. Szólt, és jött a sáska, és megszámlálhatatlanul sok szöcske, és megevett minden füvet az ő földjükön, és megette földjük minden termését. És megölt minden első szülöttet az ő földjükön, erejüknek első zsengéjét. És kivezette őket ezüsttel és arannyal, és nem volt az ő törzseikben beteg. Örült Egyiptom az elvonulásuknak, mert rájuk nehezett a tőlük való félelem. Kifeszített felhőt oltalmul, és tüzet, hogy világítson nekik éjszaka. Kérték, és jött a fűri, és az ég kenyerével lakatta jól őket. Megrepesztette a sziklát, és folytak a vizek, és patakok folytak a sivatagban. Mert megemlékezett az ő szent igéjéről, melyet Ábrahámnak, az ő szolgájának mondott. És kivezette népét újjongással, választottai törvendezéssel. És nekik adta a nemzetek tartományait, és birtokba vették a népek munkáját, hogy megőrizzék az ő igazságtételeit, és az ő törvényeit megtartsák. Alleluja! A 106. Zsoltár. Alleluja! Hálát adjatok az Úrnak, mert jó, mert az ő irgalmassága örökké való. Ki tudná elbeszélni az Úr hatalmas tetteit, és hallatni mind az ő dicséretét? Boldogok, akik megtartják az ítéletet, és igazságosságot cselekszenek minden időben. Emlékezzél meg, Uram, mi rólunk, jó akarattal néped iránt, látogass meg minket szabadításoddal, hogy lássuk a te választottaid javait, hogy örvendezzünk a te nemzeted örvendezésével, hogy dicsekedjünk a te örökségeddel. Vétkeztünk a mi atyáinkkal együtt, igaztalanul cselekedtünk és gonoszságot tettünk. Atyáink Egyiptomban nem értették meg a te csodáidat, nem emlékeztek meg a te irgalmasságodnak sokaságáról, és ingereltek téged, amikor a tengerbe, a vörös tengerbe mentek. És megszabadította őket az ő neve miatt, hogy megismertesse hatalmát. És megintette a vörös tengert, és az kiszáradt, és vezette őket a mélységben, mint a pusztában. És megszabadította őket a gyűlölők kezéből, és megváltotta őket az ellenség kezéből. És elborította a víz az ő szorongatóikat, egy sem maradt meg azok közül. És akkor hittek az ő igéinek, és énekelték az ő dicséretét. De gyorsan elfeledkeztek az ő műveiről, és nem várták be végzését.
és kívánságokra gerjedtek a pusztában, és megkísértették Istent a víztelen helyen. És megadta nekik, amit kívántak, és jól lakást küldött a lelkükbe. És irigykedtek Mózesre a táborban, Áronra, az Úr szentjére. Megnyílt a föld, és elnyelte Dátánt, és elborította Abirán gyülekezetét. És tűz gyulladt a gyülekezetükben, és láng emésztette meg a bűnösöket. És borjut öntöttek a Hóreben, és imádták a bálványt. És fölcserélték az ő dicsőségét a szénát evő bika képmásával. Elfelejtették Istent, aki megszabadította őket, aki nagy dolgokat cselekedett Egyiptomban, csodálatos dolgokat Kámnak földjén, retteneteseket a vörös tengerben. És megmondta, hogy szétszórná őket, ha ott nem volna Mózes az ő választottja, aki megállt a törésben az ő színe előtt, hogy elfordítsa haragját, nehogy elpusztítsa őket. És semminek tartották a kívánatos földet, és nem hittek az ő igéjének, és morgolódtak a sátraikban, és nem hallgatták meg az Úr szavát. És ő fölemelte rájuk a kezét, hogy leterítse őket a pusztában, hogy szétszórja magvukat a nemzetek között, és elszélessze őket a tartományokban. És Belfegorhoz csatlakoztak, és a halottak áldozatait ették, és fölingerelték az Urat találmányaikkal, és rájuk rohant a romlás. De fölállt Fínéász, és ítéletet tartott, és megszűnt a pusztulás. És beszámítatott neki ez igazságosságként, nemzedékről nemzedékre mindörökké. És fölingerelték Meriba vizénél, és fölindult miattuk Mózes, mert elkeserítették az ő lelkét, és meggondolatlanul szólt ajkaival. Nem szórták szét a nemzeteket, melyeket az Úr megmondott nekik, és elvegyültek a nemzetek között, és megtanulták azok cselekedeteit, és azok bálványainak szolgáltak, és botránnyá lett nekik. És föláldozták saját fiaikat és leányaikat a démonoknak, és kiontották az ártatlan vért, fiaik és leányaik vérét, akiket Kánoán bálványainak áldoztak. És megfertőztetett a föld vérrel, és tisztátalanok lettek cselekedeteikben, és paráználkodtak találmányaikban. És haragra lobbant az Úr az ő népe ellen, és megutálta az ő örökségét, és átadta őket a nemzetek kezébe, és uralkodtak rajtuk, akik gyűlölték őket. És sanyargatták őket ellenségeik, és megaláztattak azok keze alatt. Gyakran megszabadította őket, ők azonban keserítették őt a gondolataikkal, és elbuktak gonoszságaikban. És látta szorongatásukat, amikor meghallgatta kiáltásukat. És megemlékezett az ő szövetségéről, és megszánta őket irgalmasságának sokasága szerint. És könyörületre indította irántuk azokat, akik fogságba vitték őket. Szabadíts meg minket, Urunk Istenünk, és gyűjts egybe minket a nemzetek közül, hogy hálát adjunk a te szent nevednek, és dicsekedjünk a te dicséretedben. Áldott az Úr, Izrael Istene, öröktől fogva és mindörökké, és mondja az egész nép, Amen, Amen. A 22. fejezet. Jobb a jó név, mint a nagy gazdagság, ezüstnél aranynál több a jó kedvesség. Találkozik egymással a gazdag és a szegény, mindkettőjük alkotója az Úr.
Az okos látja a bajt és elrejtőzik. Az oktalanok tovább mennek, és kár gyötri őket. A szerénység jutalma, az Úr félelme, a gazdagság és a dicsőség és az élet. Tövisek és tőrök vannak a gonosz útján, aki pedig vigyáz a lelkére, távol jár ezektől. Oktasd az ifjút a maga útjára, ha megöregszik is, nem fog letérni róla. A gazdag parancsol a szegényeknek. Aki kölcsönt fogad el, rabszolgája a kölcsönzőnek. Aki gonoszságot vet, bajokat fog aratni, és tulajdon haragjának veszélye fogja elemészteni. Aki jóságos szemű, áldásban részesül, mert a kenyeréből adott a szegénynek. Dobd ki a gunyolódót, és kimegy vele a veszekedés, és megszűnnek a perek és a gyalázkodások. Aki szereti a szív tisztaságát, ajkának kedvessége miatt barátja lesz a király. Az Úr szemei őrzik a tudást, és el fogják gáncsolni a gonosz igéit. A lusta mondja, oroszlán van odakin, a terek közepén fog megölni engem. Mély verem az idegen asszony szája, akire az Úr haragszik, beleejti abba. Ha oktalanság kötődik a fiú szívéhez, a fenyítő pálca megfutamítja azt. Elnyomod a szegényt, az fogja növelni gazdagságodat. Ajándékozol a gazdagabbnak, te magad inségre jutsz. Hajtsd oda füledet, és halljad a bölcsek igéit, de a szívedet hozd ide a tanításomhoz, mert szép lesz, ha megőrzöd a bensődben, és túláradnak ajkaidon. Hogy az Úrban legyen bizodalmad, ma megmutattam ezeket neked. Nem, de leírtam neked ezeket tegnap előtt, gondolatokban és tudásban, hogy megmutassam neked az igazság igéinek erősségét, hogy válaszolhass annak, aki téged küldött. Ne